A rektember, vagyis a tapasztalataink szerint kifejezetten gyengécske szeptember után nyakunkon a pumptober, vagyis a szintén korábbi tapasztalataink szerint kifejezetten jól teljesítő október, ami után az év végéig, ha minden jól megy, csak további zöld gyertyák következnek. October. Úgyhogy ezt a videót teljes egészében a pumptobernek szenteljük, megnézzük, mi történt az elmúlt 10 év során, és természetesen levonjuk a megfelelő következtetéseket. 2013-tól egészen 2023-ig, hogyha átnézzük minden egyes év, minden egyes hónapját, akkor jól látszik, hogy csak 2 olyan év volt, amikor az október nem zölden zárt, ez volt 14, illetve 18. Viszont amikor a Bitcoin életútját vizsgáljuk, nagyon fontos megnézni, hogy az adott cikluson belül pontosan hol jártunk. Erről rengeteget beszéltünk már a múltban, a felezés, majd az azt követő év, majd a felkészülés éve, majd az all-time high éve, majd a medvepiac, és így tovább. Most legyen elég annyi, hogy a 4 éves ciklusokat mindig figyelembe kell venni, amikor historikusan megnézzük, hogy egy adott évben pontosan hogyan teljesített a BTC. Az első felezés 2012. novemberében történt, úgyhogy az azt követő év 13 kifejezetten erősre sikeredett, majd jött a most már tudjuk, hogy menetrendszerű feketeleves, vagyis elindult a medvepiac. Ennek megfelelően nem csoda, hogy 2014 borúsra sikerült, és azon belül is még az október sem sikerült túl jól. És 2018 esetében pontosan ugyanez volt a forgatókönyv, ugyanis a 2012-t követő felezés 2016 júliusában történt, úgyhogy 2016 második fele, és különösképp 2017 kifejezetten jól sikerült, úgyhogy ezt követően megint csak jött a most már tudjuk menetrendszerű feketeleves, vagyis a medvepiac. Úgyhogy az sem csoda, hogy 2018 nagyon gyenge év volt, és azon belül még a hagyományosan jól teljesítő október sem sikerült kifejezetten jól. Tehát eddig ez a 2 év volt az, amikor az október pirosban zárt, viszont mégsem lehet kategórikusan kijelenteni, hogy a felezés utáni második évben gyengén fog teljesíteni az egész piac, és azon belül az október is. Hiszen a legutóbbi felezés pontosabban a legutóbbi előtti, tehát a 2020-as után nagyon jól teljesített 2021, 2022 viszont már egy gyengébb év volt, azon belül viszont az október egyáltalán nem zárt pirosba. Tehát az október úgy tűnik egy olyan hónap, ami még a medvepiacnak is képes ellenállni, legalábbis az esetek egy részében. Úgyhogy az október jó cucc. Yep, that's good shit. Úgy tűnik, hogy tényleg minden körülmények között jól teljesít, viszont most érdemes ránéznünk a konkrét számokra, hiszen fontos utána járnunk annak a kérdésnek, hogy a pumptober csak egy mém, vagy a számok tényszerűen igazolják, hogy ez a hónap szinte mindig jól sikerül. De mielőtt tovább mehetnénk, egy gyors szó mai videónk szponzorától. A Blockchange egy igazán megbízható váltó, akik országszerte 18 helyen üzemeltetnek kripto ATM-eket. Nézd meg a leírásban szereplő linket, és derítsd ki, hogy hol van a hozzád legközelebb eső kripto ATM. Az átlagos teljesítménye az októbereknek 2013 és 2023 között 22,9%, a medián pedig 27,7%. Ezzel szemben 46,81%, amit a novemberek elmondhatnak magukról, tehát elsőre úgy tűnik, hogy a november az átlag értékében jobban teljesít, mint az október. Viszont ebben az eltérésben óriási szerepe van 2013. októberében, amikor a Bitcoin még önmagához képest is extrém teljesítményt nyújtott, bő 440%-ot emelkedett. Viszont ez az egyetlen kiugró érték, tehát hogyha ezt kivesszük, ahogy azt hamarosan meg fogjuk tenni, akkor jól látszik, hogy a november egyáltalán nem teljesít jobban átlagértékeiben, mint az október. És abból is jól látszik, hogy a november nem teljesít jobban átlagértékeiben, mint az október, hogy a november medián értéke ebben a 10 éves periódusban 8,8%, ezzel szemben az októberé 27,7%. És azt is érdemes megnézni, hogy melyik hónap hány piros esetet tud felmutatni ebben a 10 éves periódusban. Az október esetében mindössze 2 alkalommal történt meg, hogy pirosban zártunk, és csak egyetlen egy másik hónap van, ami ugyanezt elmondhatja magáról, és ez a február.
Úgyhogy most merüljünk el egy picit abban, hogy melyik hónap hány alkalommal zárt pirosban a már sokszor említett 2013 és 2023 közötti periódusban. Az októbert és a februárt már említettük, két piros hónappal ők állnak a dobogó legfelső fokán. A dobogó második helyezettje november és július, mind a ketten 4 alkalommal zártak pirosban. És következik december, január, március, illetve június, ők mindannyian 6 alkalommal zártak pirosban. És végezetül a futottak még kategória, ezek azok a hónapok, akik olyan sok piros hónapot produkáltak, hogy már fel sem fértek a dobogóra, 8 alkalommal, ők a már sokat emlegetett rektember, illetve az augusztus. Viszont a két főgonosz közül a rektember kimagaslik, hiszen még az augusztusnak plusz 1,7% az átlaga, addig a szeptembereknek mínusz 3,78. A medián tekintetében pedig -8 az augusztus és -4 a szeptember. És amúgy nagyon sokat elmond a bitcoin egész eddigi életéről, hogy ebben a 10 éves, pontosabban 9 év és 9 hónapos vizsgált periódusában mindössze 2 olyan hónap volt, aminek a teljes átlagértéke negatívat mutat. Ebből az egyik a már említett szeptember, a másik pedig mínusz 0,37-tel a június. De most térjünk vissza a pumptoberre, jól látszik, hogy ezzel a 22,9%-os átlagos növekményével ez a legerősebb hónap, persze akkor, hogyha kivesszük a novembert, aminek az esetében a már említett 2013 hatalmasat torzít, akkor ugyanis a november bő 400%-os emelkedést hozott. Úgyhogy direkt kiszámoltuk, hogy ha a november átlag számításából kivesszük a 2013-as évet, akkor ez a hónap szinte egészen elenyésző plusz 6%-ot produkál. Úgyhogy jól látszik, az október tényleg a hónapok bajnoka, ami a bitcoin életét illeti. Azt is érdemes megnézni, hogyha sorba állítjuk az összes hónapot, akkor hogyan néz ki a sorrendiségük. Az első természetesen az október, majd következik a február, mint a hagyományosan legerősebb hónap a bitcoin számára. Majd jön a március, őt követi az április, utána jön a július, és utána a május. És végezetül a november, a december, illetve a január. És akkor itt kezdődnek a lista legvégén a negatív átlagértékkel záró hónapok, a már unásig emlegetett szeptember, illetve a június. Úgyhogy mindebből még egy nagyon fontos következtetést levonhatunk, az október tényleg a hónapok királya a bitcoin életében, majd az őt követő november és december általában szintén egész jó, a január viszont egy picit gyengébbre szokott sikerülni. Majd ezeket követően a február, a március és az április megint csak jó időszak szokott lenni a bitcoin számára. Ez a 3 hónap 15, 13 és 12%-os növekményeket szokott produkálni. A május már sokkal szerényebb 8%-kal, a június általában mínuszos, a július sem a legerősebb hónap, és a már szintén sokat emlegetett augusztus, illetve persze a szeptember, na ez a két általában leggyengébb hónap a bitcoin számára. De arról sem szabad megfeledkeznünk, hogy mindehez nagyon-nagyon kell, hogy a bitcoin ciklikusságában a megfelelő időpillanatban járjunk, és ez most 2024 őszén abszolút teljesülni fog. Egy szó mint 100, általában az ősz, majd azt követően a tavasz kifejezetten jó időszak a bitcoin számára, az év többi részében pedig általában csak vegetálunk. Viszont mielőtt lezárhatnánk az október kérdéskörét, érdemes egy teljesen más, egyben sokkal praktikusabb perspektívát is megvizsgálnunk, ez a negyedéves bontás. Úgyhogy most következzen a bitcoin elmúlt 10 éve, a negyedévek tekintetében. Az ábrára rápillantva napnál világosabban látszik, hogy 88%-os átlagos hozammal a negyedik negyedév a legerősebb a bitcoin számára, de 56%-os átlagos hozamaival általában az első negyedév is jól teljesít. Viszont a második, majd azt követően a harmadik negyedév általában lényegesen szerényebb, pontosabban a második átlagosan 26-27%-os hozamaival még nem is lenne annyira rossz, a harmadik viszont kifejezetten gyenge. Úgyhogy ebből az indikációból is jól látszik, hogy valószínűleg a lehető legideálisabb időpillanatban vagyunk, hiszen nem csak a bitcoin ciklusában járunk a megfelelő szakaszban, de még az évszak is kedvező számunkra.
Zárásképp pedig nézzük meg, hogy vajon mi áll ennek az egész jelenségnek a hátterében, mi okozhatja azt, hogy az október, illetve hagyományosan az év utolsó hónapjai többnyire jól sikerülnek a piacokon. Ugyanis ez nem csak a bitcoinra igaz, hanem a hagyományos pénzpiacokra is. Az első, és valószínűleg a legtriviálisabb mögöttes ok, hogy a nyári szezonban a legtöbb ember szabadságra megy. Majd miután szeptember vége felé visszatérnek a munkába, sokan újult erővel kezdenek el befektetni, sőt, sokan újraértékelik, vagy újra is rendezik a portfóliójukat, ebből is következik az, hogy általában ilyenkor meglódulnak a piacok. A következő, szintén kézenfekvő magyarázat, hogy sok nagyvállalatnak a harmadik negyedéves jelentése ekkor jelenik meg, és különösen, hogyha azok pozitívak, szintén nagy hatást gyakorolhatnak a piaci mozgásokra. Tök logikus, főleg akkor, hogyha a vállalatok a vártnál jobban teljesítenek, akkor a piacok generális hangulata is egyre pozitívabb lesz. És még egy nagyon fontos szempont, általában ekkor, tehát az ősz folyamán, és különösképp az utolsó néhány hónapban a legtöbb befektető felkészül a következő évre, ez megint egy olyan tényező, ami fellendítheti a piacokat. És a következő, szintén óriási jelentőségű tényező az adózási szabályok. Sok adózási szabály vonatkozik a tőkenyereségre, meg úgy általában a befektetésekre. Az adóoptimalizálás jegyében nagyon sokan szintén ekkor, vagyis az év utolsó hónapjaiban rendezik át a portfóliójukat, elvégzik az adózási kötelezettségeiket, újabb befektetéseket eszközölnek, és így tovább. Egy szó mint száz, önálló videót érdemelne az adózás hatása a piacokra, az biztos, hogy az utolsó hónapokban ennek is nagy jelentősége van. És végül, de egyáltalán nem utolsó sorban, az államok általában ilyenkor hoznak meg nagyon fontos pénzpiaci döntéseket, mármint ami a szabályozásokat, például a kamatokat illeti. Tehát rengeteg átrendeződés történik az ősz folyamán, és ez megint csak egy olyan tényező, ami általában felpezsdíti a piacokat. Persze egyáltalán nem törvényszerű az, hogy az ősz jól sikerül, de az eddigi tapasztalatok alapján ez az időszak általában felpezsdül, legalábbis a nyárhoz képest mindenképp. És arról nem is beszélve, hogy a jelenben, vagyis 2024 őszén nagyon fontos dolgok történnek az USA-ban. Nemrég például 4 év után végre kamatvágást eszközölt a Fed, illetve november 5-én elnökválasztást tartanak. Tehát több olyan részben aktuálpolitikai, részben gazdaságpolitikai döntés is születik mostanában, ami megint csak pozitívan hathat a piacokra. És végezetül a plusz egy tényező, most a tech szektor is kifejezetten élénk, hiszen ott a mesterséges intelligencia, a zöld átállás folyamata és sok egyéb hatás. Tehát nagyon sok olyan tényező van, ami hagyományosan a történelmi tapasztalatok alapján mind az aktualitásokban abba az irányba mutat, hogy a bitcoin számára 2024 októbere, novembere és valószínűleg még decembere is erős lesz, majd a január folyamán jöhet egy kisebb szusszanó, de azt követően a február, március, április és úgy általában a tavasz egésze valószínűleg kifejezetten erősre fog sikerülni. Ha tetszett ez a videó, mindenképp iratkozz fel, és mondd el egy komment formájában, hogy te mit vársz 2024 őszétől.